Hello, hello, everyone. Let's see who's here today. Welcome. We're getting a lot of help, and I can't wait to tell you a little more about the Anyons. Nagy evolúciós időket élünk, és alig várom, hogy az anyonokról beszélhessek egy picit, hiszen ezek is mind And we will segítőek. have a small activation. We'll have a beginning activation today. I have 3 patterns we'll start with today to experience the Anyons. És vár ránk egy rövid aktiválás, 3 mintával fogunk dolgozni, vagyis megtapasztalni őket. So first, I would like to start with some gratitude. De legelőször hálával szeretném There are kezdeni. many people who have signed up to say, yes, I'm a pioneer and I want to know more. Sokan iratkoztak fel az alkalomra, tudni szeretnének többet erről. And thank you for those of you, whether you're in this now time or another now time. I always say that. Akár most itt vagytok élőben velünk, akár egy másik most időben, mindig ezt szoktam mondani. So a special welcome to each and every one of you. I'm so happy that you would like to know more about these Enyon particles. I believe that worldwide people will start to really pay attention to these particles. És azt gondolom, hogy vagyis először is köszönöm, hogy itt vagytok még egyszer, és nagyon érdekes dolgokat lehet ezekről az anion kvázi részecskékről tudni, és mind segítő lesz az emberi tudat fejlődésében. Brought our attention to when we give attention, when we pay attention to something, we give it energy. És ahogy a kétréses kísérletet is bemutatták, az energia ott is ugye megváltozik, aminek pedig hatása lesz. It's still being debated how much effect, but at least we know there's some kind of effect. We've become conscious. Valamilyen hatása van, nem tudjuk pontosan, hogy milyen, de mindenképpen van valami hatás. And experiments are being done all over the world. És az egész világon kísérleteznek ezzel. We are evolving. Your presence is very precious and powerful. És fejlődésben vagyunk, a jelenlétünk is méltányolva van. We are here to stand together, side by side, to encourage one another to be as bright and strong as we can be. És azt mondom, hogy egymás mellett állunk, segítjük egymást abban, hogy olyan ragyogóak és erősek legyünk, amennyire csak tudunk. Special gratitude, thank you, Barbara, for being here and translating. Külön köszönet és hála illeti a tolmácsokat, Gracielát, and thank you, Graciela and Paola, Barbarát, for being here. They will help us in the chat box with any details or translating also. Paolát, aki a chatfalon segítkezik, az angol chatfalon. Another special thank you, gratitude to Bernie for being here. She's translating for our Hungarian community. Bernit is köszönet illeti, aki a magyaroknak tolmácsol. Luca is here, translating for our Italian-speaking community. Luca pedig az olasz közösségnek. And now I know many more of you since Rome. This was lovely. Akik közül sokkal több embert ismerek, mióta Rómában jártam. And Gustavo will be translating at another time, and he translates for our Portuguese-speaking community. Gustavo pedig majd portugálra fogja tolmácsolni egy másik most időben. So here we Tehát are. itt vagyunk. There are several things I want to be able to share with you today. Néhány dolog lenne, amit szeretnék veletek ma megosztani. All of us here, we are choosing to understand more of what it means to be the evolutionaries we are. Egyre többet értünk meg abból, hogy mit is jelent evolúcióteremtőnek lenni. More and more we're learning the importance of coherence. We go from creative chaos into coherence to creative chaos into coherence.
És egyre többet tanulunk a koherenciáról is, a kreatív koherenciáról, hogy mit is jelent káoszból koherenciát And I teremteni, believe we're going to és become megint a even more káoszból and more koherenciát. masterful at being able to do this. És azt gondolom, hogy egyre inkább a mestereivé válhatunk ennek. When we change our perceptions, we change our reality. Amikor az észlelésünket megváltoztatjuk, azzal a valóságunkon is And változtatunk. again, we've learned, we understand when we give something attention, we're giving it energy. Plusz, amikor valaminek a figyelmünket szenteljük, azzal energiát adunk neki. And 30 years ago, I remember starting to say that emotions are energy in motion, and they Emlékszem, are. hogy 30 éve kezdtem el azt mondani, hogy az érzelmek energiák, melyek mozgásban So I vannak, és ez think what I tényleg would így like to van. do, first let me just give me a moment to feel the energies and to see where we are here energetically. És először is hadd nézzem meg az energiákat. Okay. We are all evolving. Some of us are smiling more than others, but we are in evolution. Vannak, akik többet mosolyognak, mindenképpen fejlődésben vagyunk. Your energy of strength is showing. Erőtök energiája megmutatkozik. And I know the world is showing us a lot of different frequencies now. És azt látni, hogy a világ nagyon sokféle frekvenciát mutat most nekünk. I can see your names now. Yay, thank you. Most már látom a neveiteket is. Oh, I love all the heart hugs. Thank you so much. Nagyon-nagyon We do örülök this together. nektek, hiszen együtt csináljuk. Okay. All right. So when we go to do the next master activation, as usual, I will be able to see you. But today I felt I really want to focus on what we're doing. So I'm happy to see your A name. következő mesteraktiválásban majd megint meeting formátumban leszünk, tehát majd láthatjuk egymást, de most annak is örülök, hogy a neveteket láthatom. Okay. So let's begin. I have some slides I want to talk. Then we're going to go into an activation. Let's see how we spend this hour and what happens as we go into calibration. Először szeretnék megmutatni nektek néhány diaképet, aztán pedig majd az aktiválásra térünk át. Let's begin with the PowerPoint. Meglátjuk, hogy hogyan töltjük el ezt az órát együtt. Nézzük meg a diaképeket tehát. Waiting with trust and faith and belief. Várakozva hittel, reménnyel. You know, this is my favorite mudra. Ez a kedvenc mudrám. We also have this one. Ez az egyik kedvencünk. I think, yay. All right. Some of you will recognize some of these images, but at the same time, it's really important we keep reviewing and we keep moving into new knowledge with the Anyons. Többeknek ismerősek lehetnek ezek a diaképek, de fontos, hogy tovább mozgassuk ezt az Anyon energiát. Az első feltevésünk az, hogy az emberi tudat mindig fejlődésben van. There continues to be many conversations in many different communities. What is human consciousness? What is happening? Where do we locate? Sokféle közösségben felteszik a kérdést, hogy mi is az emberi tudat. Sokféle módon lehet definiálni. Hol is keressük. For us, our human consciousness is in every cell of our body, every layer of our DNA, every light fiber of our being. Mi azt mondjuk, hogy az emberi tudat ott van testünk minden egyes sejtjében, DNS-ünk minden egyes rétegében, lényünk minden egyes fényhuzamában. I just noticed my sister's here. Észrevettem, hogy itt van a nővérem is. You're all my brothers and sisters, but my sister that we grew up and went through life together, she's here. Hi, Marie. Persze mindannyian a testvéreim vagytok, de most észrevettem itt a nővéremet, akivel együtt nőttünk fel. Úgyhogy köszöntöm őt is külön. I see your names, I see who's here. Wonderful. Közben látom a többi nevet, látom, hogy kik vannak itt. All right, and again, let's go now to the next slide. Nézzük a következő képet. I noticed also many new names attending
webinar and to consider the Enyon. Észrevettem, hogy sok új társunk van, aki erre most beregisztrált, és az anyonokról szeretne So we tudni will do a többet. calibration today, even with just the first 3 patterns that we're working with. És még úgy is, hogy úgymond az első 3 mintával fogunk ma foglalkozni, így is And what I kalibrálódni wanted to fogunk. remind you is all of this is born in my experience of infinite love, the love that has no És beginning, mint no minden, end. ez is a végtelen szeretet frekvenciáiból született. Ez az a szeretet, melynek nincs kezdete és vége. As a matter of fact, let's continue to tune with one another. You can place your hands on your És heart. hangolódjunk még jobban egymásra, ráhelyezhetitek a kezeteket a szívetekre. Together we can affirm in the frequencies of infinite love. Megerősíthetjük együtt. A végtelen szeretet frekvenciáiban I am alive, I am electrical, I am élő transformative. vagyok, elektromos vagyok, átalakító erejű vagyok. Remember, you are saying yes to yourself. Emlékezz rá, hogy te mondasz igent önmagadnak. You are evolving according to your Saját inner belső wisdom. bölcsességeddel összhangban fejlődsz tovább. I will continue to generate specific frequencies, Specifikus frekvenciákat fogok kiváltani, generálni, and you will respond according to your te truth. pedig saját igazságoddal összhangban fogsz ezekre válaszolni. I love the way that works. Én nagyon szeretem, ahogy ez működik. All right, let's go to the next slide. Nézzük a következő képet. I won't spend a lot of time on this because you can learn more about it if you go to my Nem website. fogok túl sokat foglalkozni ezzel, hiszen ha a weboldalamra ellátogattok, ott sok mindent lehet erről olvasni. This is the universal calibration lattice. It is your toroid of Ez consciousness. az univerzális kalibrációs háló, amely a tudat tóruszunk. I was awakened to this system in our energy anatomy a long time ago. Jó régen történt, de amikor erre az energianatómiáknak erre a This is to rendszerére help us make home, ráébredtem, to feel comfortable wherever we are. ettől leszünk igazából kényelmesen otthon, bárhol is legyünk. This system in our energy anatomy, it's the figure eights radiating from the chakra system. Energianatómiánknak ez a rendszere a 8-as mintázatokból áll, melyek a csakra rendszerből It's sugároznak the fibers kifelé. of light that are part of our toroid of A consciousness. fény húzalokból vagy fényszálakból, melyek a tudat tóruszunk It is an részét képezik. energetic structure that brings about great freedom. Ez egy olyan energetikai struktúra, amely nagy szabadságot ad, And it also supports you to be able to continue to channel through and become more of who és you abban are. támogat, hogy többet tudj közvetíteni, több tudj lenni abból, aki vagy. More information, more energy, and to remain in a very coherent, organized way of being. Több információ, több energia, hogy egyfajta koherens módozatban This is lehess. especially important at this time as we're going through change. Ez most rendkívül fontos a mostani időkben, ahogy a változásokat éljük. The more coherent the field, the better. Minél koherensebb maga a tér, annál jobb. For you in your own reality and collectively for Saját everyone else. valóságot számára és a kollektív számára is. Let's go to the next slide. Következő kép. Your presence is very precious. Jelenléted igen értékes. You agreed to be here now. Beleegyeztél abba, hogy most itt legyél. Again, the more coherent your field is, the Minél better. koherensebb saját energiatered, annál jobb. This is another image of who you are. Ez is egy másik kép arról, aki te vagy. Okay. So now let's go to the next slide. Nézzük a következő képet. This is the picture of the Enyon. It's an artist rendition of the Enyon particle. Ez egy művészi ábrázolás az anion részecskéről. I have a whole story called The Invitation. It's a video on my website. You can go there to A see it. weboldalamon van egy kis videó, meghívás, invitation a címe, azt is meg lehet nézni.
what happened when I started with the title for Italy, and then everything else opened amiben up that I did elmesélem, not expect. hogy hogyan jött ez a cím, amikor meghívást kaptam Olaszországba egy programra, és hogy onnan aztán mi So there's minden actually fakadt még two fel. shorter videos to watch. One that's called the one that's the invitation, and the other that has to do with pain. Több videó is van a weboldalamon, az egyik ez, ami a meghívásról szól, a másik pedig a fájdalomról. Fájdalom és béke annak a címe. So while we're together in this brief amount of time and we're preparing to go into some calibration amíg together, itt időzünk együtt, most és készülődünk arra, hogy kalibrálódásba is lépjünk, I wanted you to see this szerettem volna, image. ha látnátok ezt a képet. This image attracted my curiosity right away. I knew nothing about Anyonok. Semmit se tudtam az anyonokról, de amikor ezt a képet megláttam, azonnal felébredt a kíváncsiság Then bennem. let's go to the next slide. Következő kép. But I saw how that image reminded me, this is the overview of the lattice. It's one of Hiszen my az a favorites. kép erre emlékeztetett, amely magának a hálónak a felülnézeti And képe. then I started to explore what are anyons. És aztán elkezdtem kutakodni, hogy mik is az anyonok. So let's go to the next slide. Következő kép. So what I would say about all of my work as I look this over is that I am inspired by science, backed by human imagination, innovation and evolution. És ezt fogalmaztam meg magamnak, hogy mindez a tudomány által van inspirálva, és az emberi képzelet, innováció vagy megújulás és fejlődés által támogatva. Sokszor mondják azt, hogy valami a tudomány által van támogatva, vagyis támogatva, mi azt mondjuk, hogy ez a tudomány által van inspirálva. Ez a különbség. Vamos a la siguiente lámina. And let's welcome some information in about the dynamics of the anyons. Most pedig az anion dinamikáról mondjunk egy pár dolgot. These are quasi-particles discovered in 2020, and they do exist in the second dimension. Kvázi részecskéknek nevezhetjük őket, 2020-ban fedezték őket fel, és a második dimenzióban léteznek, vagy két dimenzióban léteznek. És az anionokról, amikor beszélünk, akkor mi arra értjük ezt, hogy multidimenziósan gondolkodjunk, ne pedig lineárisan. Tehát az anionokra, ha rátérünk, arra hívlak általa, hogy arra fókuszálj, azt fontolgass, hogy milyen mélység van benned a multidimenziós lényedben. És hogy még jobban elmélyülj ugyanakkor a kollektív tudatban és a minden élő erőterében is. So let's go to the next slide. Következő. So the reason they're named anyons is because they can assume any characteristics when they are interchanging with one another. És mi is bújik meg a nevük mögött? Tehát az anion, ez egy angol szójáték tulajdonképpen, hogy mivel bármilyen jellegzetességet fel tudnak venni, amikor egymással kölcsönhatásba esnek, ugye az any az azt jelenti magyarul, hogy bármi. Ugyanakkor egy női fénylényt is közvetítek, akit Anyának hívnak, tehát itt is van egyfajta hangzásbeli hasonlóság. It's important for our minds to comprehend more and more what we're capable of. És miközben a végtelen szeretetben növekszünk, szívünkben is, nagyon fontos, hogy egyre többet megtudjunk, vagy megértsünk abból, amire képesek vagyunk. Akik ismernek engem, tudják, hogy mit élek, és hogy mi az, amit nyújtani tudok, ami a szívem tulajdonképpen.
to be in reality here and Ugyanakkor now. nagyon szeretem az elmét is, hiszen azzal lehet megérteni, hogy mit jelent ebben a valóságban élni, Let's itt go to és the next most. slide. Következő. All right. So these quasi-particles, they communicate by a process called rating. Tehát ezek a kvázi részecskék egy olyan folyamat által kommunikálnak egymással, amit fonódásnak And the way they nevezünk. they do this by performing circling around one another clockwise and counterclockwise and following a specific sequence. És ez egyfajta specifikus sorrendben történik, hogy egymás körül meghatározott irányban is köröznek, az óramutatóval megegyező és ellentétes irányban. Erről is beszéltem a kis videóban, ami az angol e-mailekben ment ki. Brought my interest to another level because all my energy work is about specific movements and sequence. És ez azért is keltette fel az én érdeklődésemet, mivel a munka is, amit végzek, szintén meghatározott sorrendben és mozdulatokkal történik. Vagy gondoljunk csak a tai chi meghatározott mozdulataira, vagy a jóga mozdulatokra. We don't always have to do it that way, but speaking the language of energy and sequence is very powerful. Nem kell, hogy ez mindig így legyen, de az energia nyelvét bizonyos sorrend szerint beszélni rendkívül fontos. To interact with all the different aspects of ourselves, our own inward world. És én arra hívlak, hogy a fonódás dinamikájával lép kölcsönhatásba önmagad különböző aspektusaival is, amely egyfajta kölcsönösen felruházó erejű. És az Anyonok dinamikáját felhasználva I have consistently taught that it's important that we are able to direct our energy and follow through with where we want to direct our energy to co-create our life. Ez arra is épül, amit már eddig is végeztem, hogy rendkívül ilyen fontos, hogy irányítsuk az energiánkat életünkben. Hogy oda irányítsuk, amit szeretnénk, hogy mi válasszuk ki azokat a szokásokat, melyek támogatják a választott irányvonalat. Mindez ezt a dinamikát segíti. És ez hozzásegít ahhoz is, hogy véghez tudjuk venni mindazt, amit választunk iránynak. I am very excited about demystifying this as much as we can and using this in our daily life. Nagyon lelkes vagyok, hogy ezt demisztifikáljuk, amennyire csak lehet a napi életünkben is. Let's go to the next slide. Következő kép. So let us set up the expectation of being able to communicate in a sequence that acts as a filter, so we share the most humane and evolved aspects of who we are. It's important that we see that and we affirm this to ourselves. Tehát tegyük fel egyfajta elvárásként, hogy olyan sorrendben tudjunk kommunikálni, ami egyfajta szűrőként működik, és így a leghumánusabb és legfejlettebb vonatkozásainkat osztjuk meg abból, akik vagyunk. What does it mean to be a human being and a member of the family of humanity? Mit jelent emberi lénynek lenni, valamint emberiség családunk tagjának lenni? And also how we are with ourselves personally. És hogy is vagyunk mi önmagunkkal, személyes szinten. I also feel these dynamics will help us increase our ability to generate the frequencies of peace-filled empowerment,
I talk about this all the time in this great evolution. Azt is érzem, hogy ezáltal növelhetjük a képességünket is, hogy békével teli kiteljesedettség frekvenciáit váltsuk ki ebben a nagy kibontakozásban. Erről is beszélek mindig. És hát most éljük az emberi tudat nagy kibontakozását. It will take a few generations for us to move to new levels, but we begin and we are making headway already. We are making progress already. Néhány nemzedékbe fog telni, mire valahova eljutunk, de már elkezdtük, és haladunk előre, már most is. The activations, the I Phoenix, all the different things that I offer, my divine drive is for myself and my family of humanity to learn to communicate in the wisest way possible so that we bring through new ideas, new ways to co-create in this world. Isteni hajtóerőm magamnak és emberi családunknak arra való, hogy megtanuljunk bölcsebb módon kommunikálni, új elképzelések bevezetésére, ebben a világban való valóságteremtés mikéntjére vonatkozóan. And giving our attention that we are able to bring forth the most humane and evolved aspects of who we are. That begins with the intention and the expectation. És egy kérdésre válaszolva, a szűrő vagy a filter a hálóra vonatkozik, hogy a leghumánusabb, legfejlettebb vonatkozásainkat tudjuk általa behozni és meghatározni. And as we do the activations, this filter is being set into place and getting stronger. És az aktiválás közben ez a filter, vagy ez a szűrő a helyére kerül, és erősebbé is válik. Good. All right. So Jessica, I see you've highlighted pay as in P-A-Y, pay attention. We could say give attention, focus attention. Jessica azt írta, hogy figyelj oda, vagy adj figyelmet valaminek, így, vagy fókuszáld a figyelmedet valamire, így mondja Peggy. As to why I've continued to do this work all these years. A lehető legvilágosabb szeretnék lenni, ezért is végzem a munkámat ennyi éve. My experience of no beginning and no end showed me that frequency of infinite love, we are all capable of generating that more and more. A saját tapasztalásom azt mutatja, hogy a végtelen szeretetet egyre jobban meg tudjuk élni. I've said this also before, I say I don't want to tell people what to think, but I think it's important we change how we think and reason with our hearts and our minds. Sokszor mondtam azt is, hogy nem akarom azt mondani az embereknek, hogy mit kéne gondolniuk, de azt elmondhatjuk, hogy a szívünkkel és elménkkel tudjunk helyesen gondolkodni, érvelni. So I would ask you questions, things to think about. Is it possible the Anyons can help us make a quantum leap in our ability to know how consciousness evolves through the many expressions of life and how we can communicate energetically? Néhány kérdés. Lehetséges-e, hogy az anyonok segíthetnek abban, hogy kvantumugrást hajtsunk végre, hogy megtudjuk, hogyan fejlődik a tudat az élet számos megnyilvánulásán keresztül, és hogyan kommunikáljunk energetikailag? How much more can we become connected with our ability to receive information and transform that information into usable knowledge in our daily life? Szorosabb kapcsolatba léphetünk-e azzal a képességünkkel, hogy információt kapjunk, majd ezeket az információkat a mindennapi életünkben használható tudássá alakítjuk. És még a sokféle széthúzásban is, amit a világunkban látunk manapság. I really believe the knowledge and getting comfortable with working with the Enyon dynamics is the key to remember and express ourselves as a family of humanity, unique and united. Hiszem azt, hogy az anyonokról való tudás egyfajta kulcsot jelent, hogy emberiségcsaládunk tagjaként, egyediként és egybeforrottként tudjuk kifejezni magunkat.
I just wanted Már to csak put pár this in kép front of maradt you as a hátra, beautiful image to szerettem volna ezt contemplate the beauty feltenni, of the Anyon dynamics and what it will mean for you. hiszen így fontolgathatjuk az Y anion acá es una dinamikát, imagen és para hogy ez mit contemplar la jelent belleza de los számunkra. aniones y qué es lo que significa para ti. Good. Yes, yes, Clemens, the anyons are particles of consciousness. Igen, Clemens, az anionok Clemens, los aniones son partículas tudati de részecskék, vagy There is so tudatrészecskék. much more to this. When I began to go into this energy, I felt like I was at home because I've worked with these dynamics my whole life. Mikor elkezdtem ezekkel a részecskékkel, vagy az energiadinamikájukkal dolgozni, nagyon otthon éreztem magam, hiszen folyamatosan az ilyennel, az ilyen energiával dolgoztam. És csak 2020-ban találtak rájuk, és az úgynevezett harmadik királyságnak, vagyis abban a tartományban látják ezeket a részecskéket, így nevezték el a tudósok. És hogyan lehet ezt az energiát hasznosítani? Közben látom a chatfalat, köszönöm a hozzászólásaitokat. So let's go to the next. Nézzük a következő képet. All right, there are co-creators who are crazy just enough. We've already started with our first master activation. Ez volt az első anionos mesteraktiválás hirdetőtáblája. That is on the website. Lépésről lépésre, aztán kvantumugrás, ez volt a címe. Ezt is meg lehet találni a honlapon. Rengeteg információ van ebben az első mesteraktiválásban. Those of you who studied the EMF balancing technique with me, you know the first courses are always the most filled and perhaps challenging. Ti, akik már az EMF kiegyenlítő technikát is tanultátok velem, már tudjátok, hogy mindig az első képzés, az első átadásban található a legtöbb tudnivaló. These are the tools. Soon as I saw the reality, the tools came through. Ezek az aktiválások olyanok, amikben azt az energiát válthatod ki te is, amit megtanulsz. And again, ami megjelenik braiding az aktiválásban. and the way the braiding happens that helps us integrate ourselves in a quantum leap. És ez az anionféle fonódás olyan módon történik, amely hozzásegít ahhoz, hogy valamiféle kvantumugrást hajtsunk végre. Személyes szinten ez azt jelenti, hogy koherensebb életet tudj építeni, teremteni, egyfajta teljességben, vagy teljes szívűségben, ez is egy kedvenc kifejezésem. You can use this braiding experience, particularly through the lattice, to integrate what you've known as your past, your present, and your potential. Különösképpen a hálón keresztül integrálható így a múlt, a jelen és a jövő, vagyis amit annak nevezünk. This is really helpful as you continue to evolve yourself and your sense of identity and purpose. I'm taking a big leap in my own sense of identity. I haven't had one. És saját önazonosságunkban, vagy identitásunkban is így kvantumugrást tudunk végrehajtani. Én magam is így vagyok ezzel. Yes, Adriana is saying challenging, no. Okay, challenges create opportunities. See? A kihívások lehetőségeket teremtenek. Okay, I want to go back to something I just said. Some of us here may have been so focused on service and support, we forgot to pay attention to develop ourselves.
Y algunos de nosotros, voy a decirlo de esta forma, És egyfajta pudieron haber módon estado tan kifejezve, enfocado en el servicio y en nagyon-nagyon el a apoyo que se szolgálatra olvidaron de fókuszálunk, desarrollarse a sí mismos. hogy elfeledkezünk saját magunkról. Vannak There's more to köztünk say, ilyenek. but I want to make sure we have our time to do our activation. But I am just now developing an identity of self. I can't believe it. És én magam is Y bueno, hay most mucho que kezdek decir y quiero que kiépíteni, entremos en la kifejleszteni activación, pero estoy identitás recién érzést. desarrollando una identidad del ser, pueden creerlo. And Elhiszitek you're all ezt? welcome to join me to do this. You know I don't hide anything, so let's Tudjátok do it rólam, hogy nem together. szoktam rejtegetni Y semmit, están úgyhogy todos ebben is invitados a acompañarme. társaimmá Ustedes saben que yo no szegődhettek. escondo nada, así que hagámoslo Sí. juntos. Csinálhatjuk együtt More is. stories, but I know I'm older and I'm trying to watch too many stories. Let me see if I can do it. És tudom, most már Yo sé, úgymond hay muchas rangidősebb is historias y yo sé vagyok, también que jó voy sok történetet láttam. envejeciendo y mirando todas estas historias. See. All right, let's now go to the next slide, please. Következő kép. La So, siguiente lámina. take a breath, everybody. What is our next step? Vegyél te is egy mély ¿Cuál es lélegzetet. nuestro siguiente Mi a paso? következő Let's go to the lépésünk? next slide. Vamos a la siguiente lámina. And I want to say these things and have you think about them before we go into the patterns of the activation. És mielőtt még Quiero decir az estas aktiválás cosas y que piensen mintáiba en ellas antes de kezdenénk, entrar még en ezt los el patrones de la szeretném mondani. activación. The next master activation is titled Innovative Resilience, the Enyon Advantage. A következő La próxima mesteraktiválásunk activación címe a maestra se llama következő. Resiliencia innovadora, la ventaja Újuló de los anillos. rugalmasság. Our resilience is developed with the support of our tendencies, our beliefs, our values. Nuestra resiliencia se Rugalmasságunk construye con el apoyo de nuestras segíti tendencias, nuestras creencias, nuestros az valores. Our értékrendszerünk, resilience affects the a goals and the way we can cope with gondolataink, self-regulation and how we direct our energy. saját önszabályozásunkat segíti, hogy hogyan irányítjuk az energiánkat. Our resilience has a lot to do with our own Belső self-compassion. rugalmasságunk Nuestra resiliencia tiene mucho az que ver con la együttérzéshez compasión is por nosotros mismos. társul, And this is really good to develop it stronger as we become more aware of how we're expressing ourselves. és ezt erősíthetjük is, fontos is, hogy erősítsük, a medida que nos vamos volviendo conscientes mégpedig úgy, hogy tudatosabbá válunk There's azt, going to hogy be a lot hogyan of focus on fejeződünk ki. resilience, but resilience also supports, it's developed as we co-create communities and we co-create our relationships. Ahogy közösségeket és rugalmasságunkat társteremtjük, vagy valóságteremtjük, and our resilience also supports our expression of well-being, happiness, satisfaction, optimism. ezt segíti a rugalmasság, ugyanakkor amit még segít, az elégedettségünk, Resilience gives us strength. a belső rugalmasság erőt is ad. There's a lot more to say about resilience. Sok mindent lehetne még a belső rugalmasságról mondani. And I think it's really important that we continue to focus on what it means to be innovative. Really understand that in the details of our life. És fontos arra is kitérni, hogy mit jelent innovatívnek, vagy ilyen megújulásra képesnek lenni saját napi életünk részleteiben. A rugalmasság valódi erő. Right. Oh, and I see Sharon Orr. She's telling us, and Sharon Orr contributed a beautiful understanding about particles to our first master activation. És látom, itt van velünk Sharon Orr is, ő is nagyban hozzájárult az első mesteraktiválásnak a But I see prezentációjához, that the anyons are az particles, anionokról. and they're like electrons and photons, and they are proved that they exist, indeed. Olyanok, mint az elektronok, protonok, és igen, tehát bebizonyították a tudósok, hogy léteznek az My anionok. exercise has gotten stronger. There's a lot of things happening since I've opened the door to the anyons. I can't make any claims yet, but
us to be pioneers and discover Amióta together. megnyitottam az ajtót az Anyonok előtt, a saját életemben is sok minden történt. Saját testedzésemben is. Nem tudom, nem mondom még biztosra, de lehet, hogy valami újat találtunk tényleg fel. Egy nagyon rövid történet, vagy sztori. Everywhere I've been in the world, all of these years we've traveled, I've always had people say to me, men and women, thank you for showing us that softness can be so strong. Évekkel ezelőtt, amikor sokat utaztam, nagyon sok helyen hallottam hogy azt mondták nekem, hogy köszönjük, hogy megmutatod azt, hogy a gyengétségben vagy a látságban erő lakozik. I honor the strength in each one of you. Én tisztelem mindannyiótokban az erőt. Nézzük a következő képet. All right. So this is the new master activation. You'll find it on the website. Amit most láttok, tehát ez lesz a következő mesteraktiválás. For those of you that are new, every activation I teach, you get Erről nem tudom, hogy van-e linkünk most a magyar regisztrációs oldalhoz, amit meg lehetne osztani a magyar csatornán. De minden esetre majd e-mail is megy, meg a Facebookon is ott lesz. A mesteraktiválásban mindig a résztvevők megkapják a dokumentumokat, PowerPoint prezentációt. Meglátjátok, hogy híve, vonz-e titeket ez. Let's go to the next slide. So I just want to Következő. remind you again, we're going to do some braiding. Tehát ahogy már mondtam, fonódást fogunk We're ready kiváltani, to have our megtapasztalni. experience of activation together. And again, whether you're in this now time or another now time, És mindjárt megtapasztaljuk az aktiválást, akár most élőben, akár egy másik most and remember, időben you are going to leszel respond velünk. according to your inner wisdom. Emlékezz rá, hogy mindig saját belső bölcsességeddel összhangban válaszolsz rá. You are saying yes to Te yourself. mondasz igent önmagadnak. Tú le estás diciendo que sí a ti mismo. Okay, let's look the next slide. Következő. Vamos a la siguiente lámina. I'm speaking with a lot of images beyond the words. Let's Sok pray. képet használva Y is hablando kommunikálok, con imágenes más allá de las fonódjunk palabras. tehát. Trencemos. Ez áll a And képen. Graciela will stop it right here. Vamos a detener És itt aquí meg la- is állítjuk a képeket. la Okay. presentación. All right. And Olga, thank you for being here. And without your outer sight, feel us and use your inner sight. I'm hugging you big time. Y Olga, Olga, muchas gracias köszönöm, por hogy itt estar vagy acá velünk. y usa tu visión Használd a interna, belső abrazando en látásodat. este momento. Use your sight, your inner sight, which is, I believe, stronger than our inner sight. Thank you again Amely for azt being gondolom, here. hogy erősebb, mint Usa a tu visión külső interna, que yo látásunk. creo que es mucho más fuerte que la visión nuestra. Así Okay. que usa. All right, everyone. Köszönöm, These Jutta, hogy are our betetted a linket attributes az of angol mastery chatfalra that is, I, meg from most a the magyarra attributes of is. mastery cards that I pulled for today. Here is commitment, Húztam néhány Y aquí están mesterkártyát, los atributos de mester maestría, nuestras cartas de tulajdonságkártyát. Az maestría első, que amit elegí láttuk, para az hoy. az elkötelezettség. right? This is committing to yourself and to your reason for being Azt here. jelenti, hogy Esto es un elköteleződsz compromiso önmagad iránt, contigo mismo y és con tu razón de estar aquí. az iránt, There ami is miatt trust. itt vagy. A következő a bizalom. May your trust be strong in Legyen a yourself. bizalmad erős Que tu önmagadban. confianza sea fuerte en ti mismo. And those that you turn to for support, seen and unseen. És a látható és nem Para látható apoyo támogatásba también, vetett apoyo visto y bizalom apoyo is no visto. ott van. And then this is power. És ez a harmadik, az erő, hatalom, May you be képesség, comfortable többféle with módon your lehet increasing state fordítani. of peace-filled A empowerment. békével telt Que te sientas kiteljesedettségben cómodo érezd con tu magad estado creciente de empoderamiento kényelmesen. y de paz. All right, I feel you. We have reached an energetic ceiling when I look at what's happening for us És here. érezlek titeket, egyfajta energetikai plafont értünk Creo el, que hemos alcanzado un techo energético cuando nos veo a nosotros aquí. By here, I mean planet. ahogy itt vagyunk, és ez alatt azt értem, hogy itt a bolygón. We are ready to
to break open that ceiling, and we're being given Készen help. állunk arra, hogy áttörjük ezt a plafont, és segítséget is kapunk ehhez. We're ready for new levels of knowledge. Készen állunk a tudás új szintjeire. So let's go. Úgyhogy aktiváljunk. This is going to take 10 to 15 minutes, and then we will have finished. Körülbelül 10-15 perc ez még. Do a nice big stretch. Nyújtózkodj egyet, ha jól esik. Here we go. Let's begin. Kezdjük is. As you participate in these three patterns of this master activation, ahogy a mesteraktiválásnak 3 mintájában részt you will veszel, naturally respond and accept that which is in harmony with your being. természetes módon fogsz válaszolni és elfogadni vagy befogadni mindazt, ami harmóniában van saját So lényeddel. together, human to human, and in honor of the infinite love that is the foundation for the field of all life. Tehát embertől emberhez és a végtelen szeretet tiszteletében, amely minden élet alapja, kezdjük hát. Let us begin. Kezdjük hát. Focus on your center below, the center that is 60 centimeters, 24 inches beneath your feet. Összpontosíts az alsó centrumodra, 60 centivel a lábfejed alatt. This is your body presence. Ez a test jelenléted. Affirm, I am here. Erősítsd meg, itt vagyok. Breathe deeply, place your hands on your knees. Lélegezz mélyen, helyezd 2 kezed a térdeidre. You are invited to experience the optimism generated as you become more confident regarding your ability to co-create your life of choice. Meghívásod van, hogy megtapasztald a kiváltódó optimizmust, ahogy magabiztosabbá válsz választott életed valóságteremtési You have képességére already been vonatkozóan. cultivating your natural talents, skills, and abilities. Már eddig is ápoltad természetes adottságaidat, készségeidet és képességeidet. We're going to keep going, so I ask you to continue to focus on your ability to adapt and co-create your life with more smiles. Tehát így fókuszálj tovább arra a képességedre, hogy több mosollyal tudsz illeszkedni és életedet valóságteremteni. For those of you who may be in deep challenge right now, Akik most valami mély kihívást élnek meg, I stand by you and I understand. melletted állok és megértem. When I found myself in deep, deep challenge, at the end of the day, I would weave together any little bits of happiness I had through that day. Amikor én magam is valami nagy kihívásban voltam, a nap végén mindig valami aprócska örömöket fontam össze And magamnak. that helped me take that next Ez step. pedig segített a következő lépés megtételében. Those of you who have gone through that and have come out the other side and are smiling much more, És azok, akik már átélték ezt, és kijöttek úgymond a túloldalon, és többet tudnak as we mosolyogni, stand together, we will move forward in quantum leaps. egymás mellett kvantumugrásokkal fogunk előre haladni. We are here for a reason. Okkal vagyunk itt. Welcome the Enyon energetics. Üdvözöld az anion energiákat. Imagine, sense, feel, contemplate, and know the Enyon's energy dynamics are present in every cell of your body, every layer of your DNA, every light fiber of your being. Képzeld, érzékeld, érezd, fontolgasd és tudd. Az anion energia dinamikája jelen van tested minden sejtjében, DNS-ed minden rétegében, lényed minden Now let us fényhúzalában. affirm. I'm going to ask you to imagine the vertical infinity pattern of light that is activated between your center below and the bottom of your feet.
És Ahora te voy a megerősítheted. pedir que imagines el patrón Elképzelheted a vertical infinito de függőleges, luz y energía végtelenített activado mintát entre tu fényből centro és de abajo y la energiából, planta de ahogy tus pies. aktiválódik alsó And then centrumod és affirm, talpad I között. breathe, És Luego afirma, megerősítheted. yo respiro, I Lélegzem, braid, yo fonódom, trenzo, I innovate, újulok, yo innovo, I evolve according to my inner wisdom. fejlődöm, yo evoluciono belső de acuerdo con mi bölcsességemmel sabiduría összhangban. interior. In this activation, you are choosing to be open to new frequencies of unity and commitment within you. Ebben az aktiválásban azt választod, hogy nyitott vagy az egység és elköteleződés új The frekvenciáira existence of these önmagadban. quasi-particles, the anyons, and your ability to integrate their characteristics of communication is a gift you give to yourself. E kvázi részecskék léte és kommunikációs jellemzőinek integrálási képessége benned önmagadnak adott ajándék. Allow yourself to calibrate according to your inner wisdom. Engedd meg magadnak, hogy belső bölcsességeddel összhangban kalibrálódj. Let's go to pattern number 2. Folytassuk a második mintával. Y vamos ahora al patrón número 2. I'm going to ask you to focus on your center above, 60 centimeters, 24 inches above your head. Összpontosíts a felső centrumodra, 60 centivel a fejtetőd 60 fölött. centímetros por encima de tu cabeza. Here we focus on your soul presence and your ability to channel through more Itt a of who you lélek are. jelenlétedre fókuszálunk, és a képességedre, hogy többet közvetítesz önmagadból, abból, aki Together, vagy. let us affirm, I remember I am. Megerősíthetjük. Emlékezem, én Yo vagyok. recuerdo, yo soy. Place your hands on your heart center and focus on your center above. Tedd mindkét kezed a szívközpontodra, és összpontosíts a felső centrumodra. Contemplate the divine drive of your soul presence. Fontolgasd lélek jelenléted isteni hajtóerejét. Again, welcome the Anyon's energetics. Ismét Una vez más, dale la üdvözöld az bienvenida anion a la energiákat. energética de los aniones. Imagine the vertical infinity pattern of light and energy activated between your crown center and your heart center. Képzeld el a függőleges, végtelenített mintát fényből és energiából, ahogy aktiválódik And again, let us koronaközpontod affirm, és szívközpontod között. Y nuevamente Ismét afirmemos. I megerősítjük. breathe, I braid, I innovate, I evolve according to my inner wisdom. Lélegzem, fonódom, újulok, fejlődöm belső bölcsességemmel összhangban. This is an extraordinary moment in all of our lives. Rendkívüli pillanat ez az Este es un momento életünkben. extraordinario en todas nuestras vidas. We are choosing to build the next foundations of our life with the ever-evolving frequencies of compassion and understanding. Azt választjuk, hogy életünk következő alapjait építjük az együttérzés és megértés mindig fejlődő frekvenciáival. We are activating a profound wisdom. Mélységes bölcsességet aktiválunk. The frequencies of well-being and support flow freely through each one of us. A jól levés és támogatás frekvenciái szabadon áramlanak bennünk. Personally, your ability to be of service to help others help themselves nurtures you. Személyes szinten szolgálatnyújtásra való képességet táplál, hogy segíts másoknak önmaguknak You segíteni. generate an exquisite quantum exchange of awareness, confident in the knowledge that as you evolve, you inspire others to do the same according to their inner wisdom. Az ébertudatúság kifinomult kvantum csereforgalmát váltott ki, biztonsággal tudva, hogy továbbfejlődéseddel másokat is fejlődésre inspirálsz, saját belső In this bölcsességüknek awareness, the megfelelően. balance of giving and receiving is profoundly recalibrated personally and collectively. Ebben a tudatban az adok-kapok egyensúlya elementárisan újra kalibrálódik személyes és kollektív szinteken. There is enough for everyone. Mindenből elegendő van mindenki Let us számára. see how we continue to understand how to create that flow of
prosperity meglátjuk, and food and shelter. hogyan tudjuk együtt Y valóság todos teremteni continuemos aumentando nuestra a, comprensión de cómo co-crear esa ennek a prosperidad y comida, prosperitásnak, abrigo. élelemnek a Take a breath. bőségét mindenki Respira. számára. Lélegezz Last mélyen. pattern. This is pattern number 3. És jön a El harmadik, último a patrón, mai es el utolsó patrón número mintánk. 3. We are speaking to the core consciousness of our being. It's from the center above all the way through to the center below. Magtudatunkat Estamos szólítjuk hablando de meg, la conciencia a central de felső nuestro ser, centrumtól desde el egészen az centro de alsó arriba, todo el centrumig. camino hasta el centro de abajo. Hold your hands in front of you with the hands open like this. Tartsd két kezed Sostén tus szívközpontod manos al előtt, frente így, de ti, tenyérrel egymás con felé, las palmas al frente de ti, con las manos separadas así. Imagine, visualize a horizontal infinity pattern of light and energy activated between your képzeld el, hands. ahogy egy vízszintes, Imagina, végtelenített visualiza minta un patrón horizontal fényből és infinito de luz y energiából energía aktiválódik activado két entre tus kezed manos. között. Encourage your whole being to respond. Teljes lényedet Alienta a todo tu bátorítsd ser a válaszadásra. Together, let us affirm, I breathe, I braid, I innovate, I evolve, according to my inner Erősítsük wisdom. meg. Juntos Lélegzem, afirmemos, yo fonódom, respiro, yo újulok, trenzo, yo innovo, fejlődöm, yo belső evoluciono de acuerdo con mi bölcsességemmel sabiduría összhangban. interior. You can place your hands on your heart or keep them as they are, whatever És ahogy jól pleases you. esik, rátelted a kezed a Puedes poner tus szívedre, manos en tu corazón o ponerlas donde ott quieras. maradhat. Your frequencies of multidimensional strength increase through the calibration of wholeness within you. Multidimenziós Tus erőt, frecuencias de fortaleza frekvenciái multidimensional a aumentan a teljesség través de la kalibrálódása calibración de la által totalidad dentro de növekednek ti. benned. This strength contributes to your ability to be aware of the challenges in this world Ez az erő Esta hozzájárul, fuerza hogy képes contribuye légy a tu tudatában capacidad de ser lenni a consciente de los kihívásoknak, desafíos de este nehézségeknek a mundo világban, and to co-create new opportunities for peace-filled és hogy új empowerment. lehetőségeket y de valóság co-crear teremts nuevas a békével oportunidades telt para un empoderamiento lleno de kiteljesedettséghez. paz. Multidimensional boundaries are appropriate. Los Multidimenziós límites határok multidimensionales son helyén apropiados. valóak. As we become more aware that the family of humanity is preparing for a quantum leap, Így A egyre medida jobban que nos volvemos más tudatosítjuk azt, hogy az conscientes de que la emberiség familia de la család humanidad se está kvantumográsra preparando para un salto készülődik. cuántico. I'm having mostly happy tears. Give me a moment. Közben boldogság könnyek érkeznek, egy pillanat türelmet The kérek. invitation is to transform the chaos of division into the coherence that allows for uniqueness. A meghívás La invitación a es a megosztottság transformar el caos de la káoszának división en una koherenciává coherencia que alakításáról permita la szól, singularidad. Continue to express Amely- the frequencies of infinite love, the love that has no beginning and no end, amely daily. figyelembe veszi az egyediséget. Continúa Továbbra expresando is fejezd las ki napi frecuencias del szinten a amor végtelen infinito, el amor szeretet que no tiene ni frekvenciáit, principio ni a fin, szeretetét, melynek diariamente. nincs kezdete és This vége. wisdom-filled love is powerful, electrical, transformative. E bölcsességgel lleno de telt sabiduría szeretet es erőteljes, poderoso, elektromos és transformador. átalakító erejű. This love is you. Ez a szeretet Este amor eres tú. te Just a vagy. gentle reminder. Please nurture yourself first, then nurture Gyengéd others. emlékeztető. Solo un recordatorio Kérlek, gentil. önmagad Por tápláld favor, először, nútrete a ti utána mismo primero táplálj y luego másokat. nutre a los demás. Welcome, Enyon Energetics. Üdvözöld az Dale la anion bienvenida a la energiákat. energética de los aniones. I honor the phoenix within each one of you. Tisztelem a főnixet Honro al fénix en cada mindannyiótokban. uno de ustedes. And as always, Anya says, all is És well. mint mindig, Anya azt mondja, Como siempre, minden Anya rendben dice, van. todo está bien. Thank you. Gracias. Köszönöm. I look forward to working with you as we continue with these activations. Örömmel várom, hogy tovább dolgozzunk Gracias. együtt a mesteraktiválásban is. A medida que continuamos con esta activación. I also wanted to put this information out there. It's very important that we come
into understanding that these quasi-particles exist in the unified field that we are all part of. Szerettem volna ezt az információt kitenni is, hogy tudjunk róla, hogy ezek a kvázi részecskék ott léteznek az egyesített mezőben. Their second dimension. Try not to think of this in a linear way. Ez az úgynevezett második dimenzió, erre ne egyfajta lineáris módon gondolj. They help us make stronger roots in knowing what we are capable and what we came here Abban to do. segítenek, hogy erőteljesebb gyökereink lehessenek, és hogy tudjuk, miért vagyunk itt, mire vagyunk képesek. Then, of course, we reach higher. Our frequencies become stronger. És így magasabbra nyújtózkodhatunk, és a frekvenciáink erősebbé válhatnak. Living energetically aware is my focus to bring this out into Az the world. energetikailag ébertudatú élet a fókuszom, és hogy ezt kivigyük a világba. And if all of this appeals to you, may we stand together side by side and És encourage ha ez one hív another to be as bright and as téged strong is, as we can akkor be. álljunk egymás mellett, és bátorítsuk egymást, hogy legyünk olyan sugárzóak és erősek, amennyire csak tudunk. I have more hope, and with the energies I've seen and the dynamics I see that we can develop, we are in a good place. Nagy a remény bennem, és a dinamikák, amit látok, amit látok továbbfejlődni, reményt ad. You're putting one foot in front of the other. Egyik lába másik elé helyezve. And again, I'm seeing your names. I'm seeing you here in the chat box. Thank you so És much látlak for being titeket a here chat today. falon. Nagyon köszönöm, hogy itt voltatok ma. A whole new level, Ez egy teljesen új szint, a whole new awareness. teljesen új ébert tudatúság. There's no, oops, there goes my mother hand. I'm sorry. Ez az anyai ujjam. Elnézést. No, let her be there. De hadd legyen csak ott. There's no stopping us now. Senki se állíthat meg minket most már. Thank you for your precious pure hearts. Köszönet az értékes, tiszta szívetekért. Yeah. All right. I'm looking at the chat box, enjoying the energies, your statements and the energies that are being generated. Élvezem az energiákat, ami a chatfalról is átjön. This is so exciting. Just when I thought I was finishing up, a whole brand new world opens up. Ez nagyon élvezetes, amikor azt gondoltam, hogy már befejeztem a dolgomat, egy And the teljesen új regeneration that comes energia with it is nyílik meg. absolutely real. És ez a regenerálódás, ami általa jön, tényleg hihetetlen szinte. All right. Until the next A time. legközelebbi alkalomig. Loving us greatly. Szeretem magunkat. Nos amo Nagyon. inmensamente.